Szeretettel üdvözlök mindenkit! A mai nyelvi videóban Magyarországra utazunk autóval. Ha Szlovéniából érkezünk, az M70-es út után az M7, tehát a 7-es autópálya következik. Az M7-es autópálya Magyarország legrégebbi autópályája. A fontos városok Letenyétől az autópálya mellett Nagykanizsa, Siófok, Székesfehérvár, Érd és Budapest. A következő szavak fontosak az autópályán. Kijárat, iszhad, rendőrség, policia, torlódás, zastoj, zárva, zaprto, baleset, nesreća, ellenőrzés, kontrolla. Magyarországon is fizetni kell az autópályáért. Van 10 napos, havi és éves matrica is. Így kérünk matricát. Egy 10 napos matricát kérek. 10-dnevno vinjeto prosim. Egy 10 napos matricát kérek. A regiszterska tablica magyarul rendszám. Az autó rendszáma. Ha bankkártyával fizetünk, ezt mondjuk. Kártyával fizetek. Plaćam s kartico. Kártyával fizetek. Látjuk, hogy a fizetek szó végén ek végződés van, a harmónia szerint. Ilyen szó még a beszélek, govorim, és a kérek, želim is. Ha a szóban a, u vagy ó van, akkor a végződés ok, mint a vagyok szóban. Ilyen például a vásárolok, kupujem. Ha az utolsó szótagban ő vagy ű van, akkor pedig ök a végződés, mint az örülök szóban. Sem vesel. Ilyen például az ülök, sedim. Az autóban ülök. Sedim u autu. Én formában tehát 3 variáció van. Vásárolok, fizetek, vagy ülök. Jó utat, srećno pot, jó utat! Köszönöm a figyelmet, és viszontlátásra legközelebb!